tűzben. Ez a ház, ahol most állsz, őrzi titkaink. Emlékezz rám a télben. Ez a kert már nem felejt, kihűlt szerelmeket rejt. Csak még egy perccel többet adj, nekem még egy percet kérlek adj, és csak szaladj, szaladj velem, még egyszer kedvesem. Emlékezz rám a tavaszban, eberízű csókok illatát vitte a szél tovább. Emlékezz rám a nyárban. Ez a part, ahol most megpihensz, ott vár egy lányban.